Medve-sziget akció. Magyar hangok. Barbinek Péter, Menzátor Magdolna, Szokolai Ottó, Tarján Péter, Farkasinszky Edit, Imre István, Mikula Sándor, Csík Csaba Krisztián, Mózer Károly, Rudas István. Magyar szöveg Balázs Csilla, hangmérnök Hídvégi Csaba, vágó Ulman Gábor, rendezőasszisztens Szász Andrea, gyártásvezető Albecker Gabriella, szinkronrendező és producer Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette. Halló, Morning Rose? Itt Larsen. Morning Rose, jelentkezz, vétel! Itt Larsen beszél, a Medve-szigetről. Larsen hívja Morning Rose-t, vétel! Morning Rose, válaszolj, vétel! Larsen hívja Morning Rose! Hallanak engem? Larsen hívja Morning Rose! Professzor úr, jött egy rádióüzenet. Nagyon rossz volt a vétel. A vészhelyzetben használandó NATO frekvencián érkezett az expedíció. Rendben, mi áll benne? Csak annyit értettem, hogy Morning Rose, Medve-sziget. Itt megszakadt. Örülnék, ha betartanák az utasításaimat. Köszönöm, nem lényeges. Egyértelmű, hogy most mit kell tenned ott. Igen, de az adás megszakadt. Azonnal értesítenie kell a szigetőrséget. Lehet, hogy a felderítő csoport bajba került. Jól tudja, hogy milyen feltételekhez kötötte a NATO a szigetre szállást. A legjobb, ha még nem használjuk a rádiót. És ha veszélyhelyzetről van szó? Akkor ismét jelentkeznek. Nem gondolja? A helikopter! Változott a szélerő? Enyhült, uram! Engedjék le a rakományt! Rendben van! Ne ússza fel, leereszkedem én is! Biztos benne? Miért lennék bizonytalan?
Kövesem! Ez hihetetlen. Úgy látom, le akar ereszkedni. Ez rávaz. Balra kanyarodni! Ember a vízbe! Halálra fagy a vízben. Jöjjön közelebb! Utána megyek. Túl veszélyes! Húzzon fel! Jó lesz! Jól vagy, Frank! Sokkal jobban lennék egy üveg jóféle rummal a gyomromban. Óvatosan! Rendben! Fogd szorosan a kötelet! Mindig ilyen drámaira sikeredik a belépője, Lansing doktor. A késés és a harsány feltűnősködés többnyire visszautasítástól való rettegést és mély bizonytalanságérzetet takar. Nem késtem volna el, ha idejében értesítenek az expedíció indulásáról. És nem azért jöttem, hogy egy nomád norvég lélekbúvár vitatható megállapításait hallgassam. Köszönöm. Hát akkor én megyek is. Adjon neki egy szurit. És köszönöm. Szívesen máskor is. Hé, Smithy! Kösz, hogy kihaláztál a vízből. 6:30-kor találkozunk a tárgyalóban. Sajnálom, az imént durva voltam. Nomád norvég lélekbúvár? Azt hiszem, igen találó jellemzés volt. Lenne szíves ezt meginni? Már jól vagyok. Bármilyen hihetetlen, én vagyok az orvos. Igye csak ki. Igen, hölgyem. Nem lesz egy sétahajózás. Eldugott, aprócska és teljesen lakatlan sziget. A NATO támaszponttól távol. Önök mindannyian tudják, miért támogatta az ENSZ expedíciónk létrejöttét. Földünk éghajlata változik, napról napra. Ha előre tudnánk jósolni, mekkora lesz a várható hőmérséklet ingadozás, talán sikerülne elkerülni egy világméretű katasztrófát. Áttanulmányoztam egyéni kutatótervezetüket, és úgy érzem, hogy... Tadeusz Lesinski. Frank Lansing. Úgy érzem, hogy
Mindegyik terjedelmes és átfogó, de nem elég kidolgozott. Alapos, gyors munkát várnak tőlünk. Nevetséges ez a pánik. Évtizedek történéseiről van szó. Nem, ha az oroszok elterelik a folyóikat. Miről van szó? Frank, bármennyire is érthetetlen, ez sokkal Kérem. Röviddel útnak indulásunk előtt kaptam egy jelentést, miszerint az oroszok délre akarják terelni néhány nagy folyójukat, megakadályozva ezáltal, hogy ezek a folyók az északi tengerbe ömöljenek. Miért? A jelentés Több millió szerint... vodnyi földterület termősítése érdekében. Kockára téve földünk egész vízmozgását. Ez rémálom. Rémálom. Komoly Felfogtam, milyen hatásai következménye? A folyók frissítő vízhozama nélkül az északi sark felmelegedhet. Ami a jégtakaró olvadását eredményezi. Megváltoznak az áramlatok, a szélmozgás és a világ csapadék eloszlása. Pontosan. El kell térítenünk az oroszokat a szándékaiktól minél hamarabb. Aggodalomra semmi oka. Néha jobb félni, mint megijedni. Ez politikai intolerancia, Ne fogjuk összemossa a mindent a tudományt a politikára, hatalommal, kérem. aminek a megítélésében ön nem Csendszet kérek, nyugalom! Nagyon kérem, nem fogom eltűrni az ilyen ricsajt. Több hónapot együtt kell eltöltenünk ezen a szigeten. Éppen elég nehéz lesz politikai nézeteltérések nélkül is. Örülök, hogy ismét együtt dolgozunk, Frank. Semmit sem változtál, tudod. Meglep, hogy nem a trópusi expedíciót választottad. Hát, igen. Miért döntöttél a sziget mellett? Ott még nem jártam. Hát ez hihetetlen. Nagy medve jégmezője. Die Klippen sind so nah. Man möchte sie anfassen, nicht wahr? Sajnálom, de nem értem. Olyan közel vannak a sziklák, hogy az ember legszívesebben megérinteni őket. Igazán fenséges látvány. A nagy szürke cápák hazája. Szürke cápák. Tengeralattjárók. A németek legnagyobb támaszpontja volt. Medveszigeti kikötő. Szegény fiúk. Rossz lehetett itt meghalni. Sose sajnálja őket. Ki tudja, hány ezer ártatlan ember halálát okozták.
fokot jobbra, Mr. Johnson! Otto, Ja? figyelj! Ellenőriztem, Lansing nem beszél németül. Gut. Sehr gut. Guten Tag. Guten Tag. Rossz hírem van, professzor úr. Igen, mi történt? Larsen eltűnt. Eltűnt. Sajnos igen. Átfésültük az egész szigetet, nem tudjuk, mi történhetett vele. Larsen a terep szakértője volt. A norvég síjárőröknél szolgált. A sziget alattomos. Gyakoriak a lavinák. Kiszámíthatatlan, Mi van hogy... akkor, ha megsebesült? Jungbeck és Heiter napokon át keresték. Professzor úr, azonnal értesítenie kell a NATO támaszpontot. Doktornő, mit gondol? Ha Larsen 4-5 nappal ezelőtt balesetet szenvedett, Akkor most arra már rég halott. Hé, mi történt a zsákoddal? Valaki feldúlta a kabinomat. Hogy? Nem kell aggódni, megvan mindenem. Jelentetted már? Szóltam Geránnak. Az eszem megáll. Kicsit furcsa, ami Larsennel történt, nem? Igen, szerintem is. Na, íme. Az otthon az édes otthon. Egy fél évig legalábbis. Ennyi maradt az egykori német főhadiszállásból. A többi épületet lerombolták a háború után. Na, mi bajod? Olyan, mintha kirándulnánk. A háborúba. Igazán kényelmesre építették. Sokkal rosszabbra számítottam. egy kis figyelmet kérek. Igen. Jungbeck úr szerint a sziget egy része különösen veszélyes. A térképen pirossal jelöltem meg. Amíg nem ellenőriztem, kérem, kerüljék el azokat a területeket. Nem szeretném, ha Larsen esete megismétlődne. Ez meg mi? A belépni tilos zóna. Maradjon távol, ha élni akar. Itt volt a NATO egykori támaszpontja. Itt mi van? A tenger alatt járók roncsai. Van ragasztó szalagjuk? Szalag? Sajnos az nincs. Tud segíteni valaki beragasztani a zsákomat? Kinek van ötlete? Igen, septapasz jó lesz rá. Jöjjön velem. Becsukná az ajtót? Természetesen. Igazam volt. Larsen valakinek dolgozott. Egy titkos frekvencián akarta értesíteni a hajót. Kit akart értesíteni? Még nem tudjuk. De valakit az expedíció tagjai közül. Most mi legyen? Folytatjuk. De ha valaki keresztezi az utunkat... Jó éjszakát, Bécs. A stressz pszichológiája, írta dr. Heddy Lindqvist, az ipari társadalom férfiai első kötet. És miről szól a második? Még dolgozom rajta. Stressz az expedíciók során? Igen. Ha csak sejtettem volna, hogy pszichiáter is lesz közöttünk.
Feltételezem, hogy 20-szor meggondolja, mielőtt kijelent valamit. Többnyire a legelső gondolat a legőszintébb. Kíváncsi az enyémre? Nem igazán. Magát a tenger biológiája köti le. Mert abban vagyok otthon. Tudta, hogy a szerzetes hal aktív nemi életet él? Igen. Ha a tojásait egymás mellé helyeznénk, 30 láb hosszú szalagot kapnánk. 30 láb hosszút? Igen, így van. Egész jó a hanglokátor. Gondoltam. Elég nagy teljesítményű. Szükség is van rá. Mióta itt jártam, a kikötő fele befagyott. Smithy már járt itt? Igen. Smithy, mikor voltál itt? 71-ben. A geofizikai találkozó. Igen. Adnál egy plankton mintát? Igen. Hol van a másik termométer? Oda bent. Oké. Mit nézel? A tenger alatt járókat. Add csak. 6 héttel a háború vége előtt szétbombázták őket. A kikötő bejáratát is találat érte, majdnem minden víz alá merült. Most azt a sziklát nézed, ami ráomlott az egyikre. Szépen elzárta a kijáratot. Kísérteties, mi? Ott még le lehet menni. Milyen körretet adhatok? Borsót kérek. Nagyon élveztem a német haditengerészetről szóló összefoglaló tanulmányait. Danke. De azt hiszem, ön csak hízelegni akar. Ó, nem. Nem ez a szakmám. Ez a hobbim, mondjuk így. Elnézést. Lansing olvasta a tanulmányaimat. Ez még nem jelent semmit. A neve sem. Amúgy sokan olvasták a tanulmányaidat. De azokat soha nem fordították le. Azt mondtad, nem ért németül. Nem csuktad be az ajtót. Arrébb tennéd, kérlek. Mit csinál ez itt ilyenkor? Ki? Lesinski, kint áldogál. És mit keres egy orosz a NATO területén? Talán lengyel. Lengyel, orosz, mi a különbség? Légitámadás esetén a gáz használata szigorúan tilos. Utazás a múltba. Hát éppen ez az, mintha még mindig a háború éveiben lennénk. Már is lehangolt ez a sziget? Nem, de neked sikerült. Igen, mivel? Már régóta ismerlek, de túlzás, ahogyan Lesinskivel viselkedsz. Nem tetszik. Miért nem? Mert orosz, vagy lengyel, vagy... Utálom az oroszokat, így van. Lehet, hogy ezt durva sovinizmusnak hívják, de így érzed, Frank. Ez baromság. Barátok vagyunk. Mit éreznél, ha kiderülne, hogy német vagyok? Nem vagy. Kaliforniai vagy, nem? Berlinben születtem. Anyám 7 éves koromban költözött át az államokba. És apád?
tengeralattjáró parancsnok volt. Hősi élet, hősi halál. Személyesen Adolf Hitler tüntette ki őt a vaskereszttel. Itt szolgált, a Medve-szigeten. Igaz? Ezért választottad ezt az expedíciót. Igen. A hősi élet egyik szintere. Nem is tudom, mi az, hogy hős egyáltalán. Kössem el a csónakot? Nem, síelek egyet. Hova? Segítek Rubin doktornőnek felállítani a szélmérőt. Oh. Most itt vagyunk. Te meg ide akarsz eljutni. Szerintem erre menjünk. Ez rövidebb út. Igen, de Geren bejelölte a területet. Ott nincs hóomlás veszély. Biztos tudják, mit miért mondanak. Én is. Hasonló vidéken nőttem fel. Ne feledd, hogy apám hegyi mentőtiszt volt. Rossz helyet jelöltek be. Ne butás. Az én utamon megyünk. Szó sem lehet róla, Judith. Elhaladunk a régi kikötő mellett. Nem vagy rá kíváncsi? Adhatok egy eszkimó puszit? Szorosan mögöttem! Gyere már!
Láttam, mi történt! Már nem tud segíteni rajta! Lansing! Lansing! Nem volt joguk oda menni. Megszegte az utasításaimat. Judith biztos volt benne, hogy ott nincs omlásveszély, és ő értette ehhez. De magát egy lavina alól mentettük ki, Nem tehát... az volt, egy robbanást hallottunk. Nem baleset volt. Szándékosan idézték elő. Hideg van itt, vagy tényleg ennyire fázom? Értesítse a támaszpontot. Larsen után Judith. Nem akarok érzéketlennek tűnni, de a doktornő meghalt. Mind változtat, ha megszegem a rádiótilalmat. Nincs az a NATO, amelyik fel tudna támasztani 2 embert. Az ég szerelmére. Nem baleset volt, Smithy. Puska dördült. Egy bombarobbanás okozta a lavinát. Úgy gondolod, hogy valaki meg akart ölni? Vagy Judithot. Vagy aki éppen arra járt. De miért? Van ötleted? Frank? Mi a fene folyik itt, doktornő? Mit keres maga Larsen szobájában? Nem mondhatom el magának, Frank. Így is jó. Álljon fel, meglátogatjuk Gerant. Ne, kérem, ne. Jó, inkább elmondom. Csukja be. Larsen a norvég titkosszolgálatnak dolgozott. Engem a kormány arra kért, hogy segítsek neki. Segítsen miben? Maga is titkos ügynök? Nem. Asszisztenst kerestek neki. Egy norvégot. Neki mi volt a feladata? Ne... Gyerünk ki vele, mi folyik itt? Szerintem Larsent megölték. Amikor eltűnt Jungbeck és Heiter voltak itt. Jungbeck jelölte be azt a tilos zónát is. És Gerán. Gyerünk, doktornő, ha tud valamit, mondja el nekem. Azt mondták, a tengeralattjárókkal függ össze. Mi éppen a német háborús kikötő felé tartottunk, amikor a lavina ránk zúdult. Judithot megölték.
Nem kevés idő egy ilyen kötélhátsó beépítése a roncs belsejébe. Mi ez az egész? Nem tudom. De már rég értesíteni kellett volna a NATO-t. Talán igazad van. Ha tényleg gyilkosság történt, nagy durranásra készül a két fickó, és nem csak ők. Lesinski is velük van. Gerán professzor azt mondta, az a terület veszélyes. Ha velük van, felejtsd el a rádiót. Betörök a rádiószobába. És aztán milyen frekvenciát használsz? Te kinek az oldalán állsz? Én túl akarom élni. Minden lépés veszélyes, amíg nem tudod, hogy mire megy ki a játék. Tudom, ki ez a két fickó. Megölték Juditot, ennyi bőven elég. Hová mész? Megyek és leleplezem őket. Csillapodj! Nyugodt vagyok, Smithy. Halálnyugodt. Frank, legyen eszed! Alter, nézd már ide! Akadt egy bátor edzőtársad. Tud boxolni? Mindjárt meglátja. Hozd a kesztyűt, Smithy. Kesztyű nélkül. Igaz, úgyis megérdemli. Szépen eltácolt. Na jó, elég volt. Mi elég, Frank? Bemutattad a technikát. Elég. Gyere. Nyugodj meg. Nyugodj meg, cimbora. A cuccaid. El kell mennünk a NATO bázisra. De képtelenség átkelni a hegyeken. Nem is olyan biztos. Na jó. Megnézzük, mi az ábra. Holnapra szerzek egy járművet, rendben? Milyen csöndes. Nem szeretem az agressziót. Azt hittem, a pszichiáterek megértik az ilyesmit. Ez még nem jelenti azt, hogy el is fogadják. Talán eltört? Nem. Miért verekedtek össze? Történt valami? Gondolom, erkölcstelenségnek számítana, ha a páciens megcsókolná a kezelőorvosát. Amint megláttam, eszembe jutott Judit. És elvesztettem a fejem. Primitív reakció. Nem válaszolt a kérdésemre. Lansing doktor. Hogy történhetett meg ez az incidens? Edzettünk egy kicsit.
A felelőtlenségével, doktor úr, nagy veszélybe sodorja az expedíciónkat. Nevetséges! Vihart kavar a megérkezésével, megszegi az utasításaimat, és Rubin doktornő halálát okozza. És most összeveri a személyzet egyik tagját. Sajnos elvesztettem a fejemet. Ez nem az önuralmukat vesztett tudósok társasága. Még egy ilyen hiba, doktor úr, és áthelyeztetem. Csak nem járt itt az a rohadék. De igen. A hajónapló nincs a helyén. Lansing. Jó éjszakát, Bécs. Mi a gond? A gyanakvó természetem. Hát, ha követtek minket. Szüksége van a kutatók adataira? Megtudhatnám, hogy miért? Orvosi nyilvántartást készítek. Tudnom kell olyan információkat, mint például súly, kor, vércsoport. Érti? Az tényleg nem árt. De ne vigye ki az anyagot az irodából. Látod? Micsodát? Azt a síelőt. Véletlen. Nem hinném, hogy sítalpakon követett minket. De ki lehet ez? Nem tudom, de van puskája. Igen, haladjunk. A NATO támaszpont messze van. Tudod, mi az, ami elgondolkodtad? Úgy viselkedtél, mint egy igazi profi. Mi bajod? Üldözési mániád lesz. Missy! Jól vagy? Missy? Semmi bajom. Dobd el a puskát. Egész életemben olyan emberek vettek körül, akik a gondjaikat pisztollyal oldották meg. Vagy robbantással. Igaz, Tadeusz? Jobb lenne, ha elindulnának, mielőtt odafagyna a lábuk a földhöz. Elindulunk, hogyne? Menjen előre. Okosabb lenne, ha visszasíelnék és segítséget hoznék. Kövessék a nyomomat, nem lesz gond.
Mondja, Lesinski, hova a fenébe mászkál maga éjszakánként? Az életem fele büntetőtáborokban telt. Mindkét oldalon. Csodálkozik, hogy nem bírok nyugton maradni abban a luxus barakban? Követjük a nyomát. Menjen, küldjön értünk egy járgányt. Frank Lansing. Születési hely Hamburg. Megérkeztek! Nem esett bajuk? Azt hiszem élünk. Nem úgy, mint Rubin doktornő. Mi folyik itt? Mi történt? Felrobbant a benzintartály. De arra már nincs magyarázat, hogy mégis mi okozta ezt. Menjenek be az orvosnőhöz. Sosem lehet tudni. Professzor úr, mit tesz ennyi baleset után? Igen. Néhány dologról nem tájékoztatott minket. Nem egészen értem, miért nem lehet ide hívni egy szakértőt? Jövő héten jön egy helikopter a jelentésemért. Addig semmi más nem tehetünk. Mert valaki kiadta a parancsot? A rádióra vonatkozóan? Ein Befehl, Radio verboten. Maguk soha nem változnak meg? Hány embernek kell még meghalnia, uram? Lindqvist doktornő! Maga beszél a parancsokról? Igen, parancsot kaptunk, és nem azért, hogy megszegjük! Nem! Hallja, amit mondtam! Nein! Én dühítettem fel? Talán igen. Micsoda nap volt ez a mai. Kis hián feldobom a talpam, ráadásul a pszichiáterem megharagszik rám. Furcsa. Hajlandó lenne egy kérdésemre őszintén válaszolni? Hogyne. Miért jött el erre az útra? Mert az apámat a háborúban ide helyezték, ugyanis ő német tengeralattjáró parancsnok volt. Ez jó. Életemben először ölelnek át azért, mert az apám német volt. Találtam valamit Larsentől. Jungbeck és Heiter nácik. Mit írt még? Jungbeck és Heiter 2 Reiskinder. Mi az a Reiskinder? Tehát ez a 2 fickó Hamburg mellett egy babyfarmon született. A háború elején dívott. SS katonák és árja asszonyok, lányok termékei a náci faj szaporítása érdekében. Folytasd. Egy Zelda Fedő nevű náci ellenőrzi őket. Az igazi nevét nem tudom. Az expedíció egyik tagja. Ez lehet Lesinski is, Gerán is. Gerán? Szerintem Gerán az. Miért zárt el mindenki elől azt a rádiót? Miért nem jelentette Larsen és Judith halálát? Ugyan mitől fél? Talán igazad van, folytasd. Céljuk a 351-es roncs. Mi olyan érdekes apám tengeralattjáróján?
Itt vagyunk. Gyere, nézz szét. Az apám ide bent van. Ki tehette ezt a szörnyűséget? Sajnálom, Frank. Tudod, gyerekkoromban minden híradót és filmet megnéztem, amiben tengeralattjáró parancsnokok hazatéréséről tudósítottak. Úgy vágytam rá, hogy ő is. De a fényt kövessük. Robbanó szerek? Óvatosan. Emiatt dolgoztak ennyit. Frank, szerinted ez a sok gyilkosság néhány ládabomba miatt történt? Tudod képzelni, Smithy, mennyit érhetnek ma? Nem, de ez az Zelda barátunk hogy akarja elszállítani az aranyat? Nem érdekel. Mert éjszaka, amikor mindenki alszik, bemegyünk a rádiószobába, és minden létező frekvencián leadjuk a vészjelzést. Csak hogy aki oda bemer lépni, az halott, Frank. Hidd el, ezek a fiúk nem viccelnek. Van pisztolyod. Na, köszi, ezt jól kitervelted. A tanulmányaim megírásakor hadiflottánk minden darabjáról találtam adatot. A 351-esről nem. Miután elhagyták a norvég partokat, ennek az egynek gyakorlatilag nyoma veszett. Régi támadás se érte őket. Nyilván a norvég aranytartalékot szállította. Ljungbeck és Heiter mindent elkövettek, eddig még nem találtak semmit. Tudom. Pedig annyit álmodtam erről. Megtalálom az aranyat, és visszaadom a norvégoknak. Többé nem mernének azzal vádolni, hogy náci voltam. Ezt az átvilágító vizsgálat már megállapította. Köztiszteletben álló úriember vagy, nem? Nem kell bizonyítanod. Magam miatt kell megtennem. Megnyugodna a lelkiismeretem. A németek visszaadják az aranyat a megbánás jeleként. Jó estét, uram! Látni akart minket? Vannak új hírei a számomra? Lassan haladunk a munkával. Különösen mióta ez a Smithy elrejtette előlünk a hanglokátort. Mesélj nekik Smithről, Otto.
A tanulmányaimhoz az amerikai Rommel takarítóegységek jelentéseit is felhasználtam. Néhányat egy bizonyos George Smith írt alá. Ez elég gyakori név. Ugyanaz a kézírása. Az is lehet, hogy most amerikai titkos ügynök. Meg kell találnom az aranyat, mielőtt más megelőzne. Feltéve, hogy létezik. Odakint verje le a havat a lábáról! Kérem! Csukja be az ajtót! Hová megy ez ilyen viharban? Meglesi a medvéket. Menjenek ki! Kifelé! Nézzük meg erre! Látsz valamit? Semmi? Én nem tudom. Gyere te is! Nem szakadt be a tető? Úgy tűnik nem! Ledőlt a rádiótorony! Lesészki! Jézusom! Hívja ide a doktornőt! Ráesett. Arra a életbe. Szükségünk van egy lángvágóra. Hol marad a doktornő? Világítsanak! Harry, hozz ide egy elemlámpát! Van nálam! Mr. Lesinski hall engem? Mit ad neki? Adrenalint. Arany. Rakomány. Vissza akarják vinni a nácik Németországba. Nemzetközi szinten kutatnak. Zelda kezében futnak össze a szálak. De ki az a Zelda? Ebből akarnak fegyverkezni a neonácik. Ki az a Zelda? Nem hinném, hogy egyhamar magához tér. Ez nem lehet véletlen. Valaki elvágta. Jó, de vajon ki tehette? Kinek állhat érdekében tönkretenni a rádiót? Csak hogy ezzel senki nem nyer semmit.
Eltűnt a hajó! Elsodorta a vihar? Nem, valaki elkötötte, biztos sétahajókázni akar. Menjünk vissza a táborba. Mondott még valamit? Nem. Valaki elkötötte a hajót. El kell jutnod a bázisra. Holnap megkísérlem. Ki lehet ez az ember? És honnan tud Zeldáról? Ó, ne! Mi ez már megint? A hideg nem tesz jót a generátornak. Horváljunk meg! Menjen, nézze meg! Reggel óta nem láttam. Valaki ellenőrizze a generátort! Na jó, majd én kimegyek. De fizessen érte egy viszkit. Mindenkinek. Kelj fel! Kimaradozik az áram. Nézd meg Lesinskit! Megnézték a generátort? Smithy ment ki. Egyedül? Igen. Frank, elkísérem. Miért van nyitva az ajtó? Itt valami bűzlik! Mi történt? Átkozott hely. Otto! Az Istenért, mi folyik itt? A professzor! Doktornő, jöjjön gyorsan! Doktornő, a professzor! Tom, fel tudsz ülni? Próbáld meg! Jöjjön velem gyorsan, kérem! Frank! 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 Gyorsan! Segítsenek! Emeljék fel! Hartman doktor! Mi történt? Smithy! Smithy odament volt! Tud járni? Semmi bajom! Csukják be az ajtót! Minden rendben? Igen, ezt is megúszta. Levegőbe repült az élelmiszerraktár. Segítsenek becsukni az ajtót. Törjük be az ablakokat, vagy megfagyunk. Gyorsan! Párnákat, tegyenek párnákat az ablakba! Hozzák le a fülkékből is! Kinél van lámpa? A konyhában van egy olajmécses. Tudom, hol van, hozom! Igyekezzen! Ez már nem lehet véletlen. Igen! Hozza ki a párnákat az irodából! Mi volt ez? Mi okozta? Miért maga nem tudja? Kérek még egy takarót.
Frank, a folyosó megtelik hóval! Hozzanak ki onnan minden takarót! Jó, ez az! Tartsák meg! A hátsó szobákban nyakig áll a hó. Jobb lenne, ha kimentenék a takaróikat. Hozzanak ide mindent. Itt legalább nem fúj a szél. Álljon meg! Álljon meg! Hagyják abba a színlelést. Mi történt kint? Nem baleset volt? Igaza van. A generátort felrobbantották. Szándékosan. Mire célozz? Arra, hogy valaki meg akar ölni minket, hogy nyugodtan megkaparinthassa a szigeten található aranyat. Amit a náci tengerészek hagytak itt röviddel a háború befejezése előtt. A NATO lezáratta ezt a szigetet. És most a nácik egy expedíció ürügyén visszajöttek. Nácik? Itt? Nyugodtan elhiheti. Kik azok? Egyelőre csak 2-ről tudok. Mi? Miről beszélnek maguk, professzor úr? Azért, mert németek Pisztoly van nála! Megállni! Maradjanak a helyükön! Frank, motozza meg! Uraim, fel a kezekkel! Megvan. Hova zárjuk őket? Szerintem a raktárba. Helyes. Nos, uraim, kövessenek. Schnell! Schnell! Tommy! Elsőként maga álljon őrt. 2 óra múlva felváltom. Rendben van. Majd én virrasztok. Próbálj aludni egy kicsit. Lehet, hogy Zelda újabb meglepetést tartogat. Állítsák meg! Nem sikerülhet neki! Nem mozogjon, kérem. Tartsd ébren! A táskámat, gyorsan! Hiszek egy Istenben, a mindenható... Válaszoljon, Atyában, kérem! mennek Ki az a és Zelda? földnek teremtőjében, a Jézus Krisztusban, ő egyszülött fiában. Kérem! Mi Urunkban, ki fogantaték szent lélektől. Születik Meghalt.
Nagyszerű, elült a vihar. Miért nem talál ki már valamit Zelda? Nyugi, délután találkozunk vele a hajónál. Itt sosem jut át, Frank. Nézze... Valakinek meg kell próbálnia. Hidrokopterrel mész? Nem, inkább motoros szánnal. Azzal talán messzebbre jutunk. Nem kell annyi sziklán átmászni. Én nem szívesen vállalkoznék rá. Heddi meg én megyünk. Tomi, idehoznák a sítalpakat? Indulásra kész. Mehetünk? Tényleg szükséges, hogy a doktornő is önnel tartson? Igen, megbízom benne. Vigyenek egy puskát is magukkal. Igaz? Tessék, ezt vigye be. Kihozná helyette a puskát. Ez egy őrültség, doktor. Sose jutnak át azokon a szirteken. Eltűnt a hajónk, professzor úr. Se élelmünk, se italunk. Muszáj megkísérelni. Rendben? Sok szerencsét! Itt jó lesz. Komolyan azt hitted, hogy átrángatlak azokon a hegyeken? Honnan tudjam, mi a terved? Kiderítem, ki az az Zelda. Miért? Azt hiszed, követett minket? Biztos vagyok benne. De majd itt lesben állunk. Fel akartam váltani. Akkor találtam rá. Ezt kinyitották. Ennyi elég lesz. Gyere, bújjunk el. Most várunk. Üres a tár. De jó ég. Akkor tehát Hartmanoz. Visszamegyünk.
Hadseregre!
Hartmann ma nem járt itt. Lehet, hogy tegnap vitték át az aranyat a hajóra? Igen, a vihar előtt. Lemegyek, ellenőrzöm a terepet. Addig keres egy jó búvóhelyet. Lemászott a kismacska, üres volt a kamra. Smithy? Na hát azt hittem, meghaltál a robbanáskor. Te is közéjük tartozol? Nem én. Én magánvállalkozó vagyok. Az arany. Bizony. A Rommel takarító egységnél szolgáltam, búvárként. Ott hallottam a norvég arany legendájáról. Annak idején azt jelentettem, hogy itt mindent szétbombáztak. A rádiótorony. Te tetted. Mert üzenni akartál a NATO-nak. Megölted Lesinskit. Meghalt? Igen. A francba ezt nem akartam, véletlen volt. Az utatban volt. Ahogy mi mindannyian. Ezért robbantottad fel a generátort is. Rosszabb vagy, mint a nácik. Nem, ezt nem én tettem. Már nullán volt a számláló, amikor beléptem oda. A bombarobbanás kapóra jött nekem, hogy eltűnjek. És elvidd az aranyat. Nem. Ljungbeck és Heiter megelőzött, mielőtt kitört a vihar, átrakodtak. Ljungbeck és Heiter halott. Hogy? És Hartmann Zelda. Smithy, ha mi ketten összefognánk. Sajnálom, haver, te túl becsületes vagy. Fordulj meg. Hátra arc! Sajnálom, haver. Nem találom a professzort. És Hartmann is eltűnt. A hidrokopter a kunyhó mögött van. Otto! Láttad ezt? Lábnyomok! Valaki a kikötő felé ment! Talán a tisztjeidet várod? Ljungbeck és Heiter végig neked dolgozott, igaz? Igazad volt, megtalálták az aranyat. Szükségünk volt az expedíciódra, Otto. A párt nagyon hálás lesz neked. Visszaviszlek a táborba. A kikötő felől jött! Nincs értelme tovább várni. A barátaid meghaltak, Zelda. Fordulj meg! Gyerünk! Kezeket a ládára! Gyerünk! Erre nem lesz szükség.
És most elhajókázunk. Hé, hová sétálsz? Megállni? Azaz, Smithy! Gyere vissza! Mozgás! A professzor megsebesült! Fogd meg a kormányt! Tartsd a sebességet! Valami történt a professzorral! A professzor megsebesült. Ott van lent. Francba, ez Lansing. Ez Lansing, kapcsolj rá! Inkább menjünk neki! Azt mondtam, kapcsolj rá! Gyorsabban! Gyerünk, amilyen gyorsabb!
Lansing! Lansing! Hallja, amit mondok? Figyeljen rám, Lansing! Maga intelligens. Meg fogja érteni. Amit teszek, az nem az én érdekem. Hiszek egy eszmében. Lansing! Az arany a birodalomé! És én gond nélkül szeretném hazaszállítani. Nem akarok ártani önnek. Bebizonyítom, Frank! Nézze, itt vagyok! Fegyver nélkül! Nincs a kezemben semmi! Megbízhat bennem! Lansing! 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 Fegyvertelen vagyok, ahogy megígértem. Mi ketten megbízhatunk egymásban, Lansing. Smithy csak egy szerencsevadász volt. Tudom, hogy maga megért engem. Németek vagyunk! Lansing kapitány és a legénysége ragaszkodtak az álláspontjukhoz, az aranyat nem adták át a náci párt képviselőinek. Ezért ma reggel 7 óra 0 perckor kivégezték őket. Az aranyat elszállítjuk, amint a légitámadás véget ér. Aláírás a rangidős SS tiszt. A hajónapló utolsó bejegyzése volt.